Szia Marcsi, kezit csókolom, nem Katalin. tudjuk, mennyire van a helyed a konyhában, de majd egyszer elmeséled. Jó, nagyon szépen köszönöm. Katalint már emlegettük. Tehát múlt pénteken már emlegettük Katalint, mert volt nekünk egy receptversenyünk, és Katalin Hát az én kiválasztottam, a Katalin receptje volt, és olyan érdekes, hogy reggel korán jöttem be ide a tévébe, és jött velem egy hölgy, vagy ott ült már, nem tudom, de egyből összeakadt a sok közül a szemünk. Hogy milyen érdekes az élet, nem? Úgyhogy sejtettem, hogy biztos ő a Katalin, és aztán beigazolódott. Katalin honnan érkezett? Záhonyból jöttem. Záhonyból, a keleti végekről, te is keleti lány vagy. Igen, debreceni. 110 km. És amit hozott nekünk, hát egyrészt remek határon túli cukorkák és csokoládék. Igen, mert hogy Kárpátalján nőtt fel, és tulajdonképpen Katalin kárpátaljai. És még a családban most is van vonatkozás, ugye? A lányanyárát dolgoz? Igen, tanulni. Hát és gondolom a család egy része ott van még. Ingázunk a két határ közt. Na de mi lesz a fazékban? Ez egy uborkaleves lesz. De húsleves az alapja, Balázs. Hús is lesz benne, csont is lesz benne, de azt nem kell megenni, azt a kutyáknak odaadjuk majd. Lesz benne árpagyöngye, vagy nálunk úgy mondják, hogy burizs. Burizs, igen, az árpagyöngye, és zöldségek. És milyen érdekes, amikor olvastam, akkor azt gondoltam, hogy ez rendes uborkából van, de nem, most látom, hogy ez bizony savanyú uborkából van. Hát vagy sós uborka, igen, ez a kettő megy bele, igen. Nagyon izgalmas lesz. Igen, pont azért választottam ezt győztesnek, mert nagyon sokféleképpen savanyít a magyar konyha. Igen. A ciberétől kezdve az eceten át a verzsőig, ugye a zöldszőlőig, nagyon-nagyon sokféle a savanyítási mód, de azt, hogy savanyú uborkával, ezt nem ismertem. Én magam sem. Annyira örültem neki, mert hogy milyen praktikus ugye a paraszti konyha. Igen. És a szüleink mindig arra tanítottak, hogy mindent ki kell, nem szabad semmit kidobni, mindent el kell használni. Ha például meguntuk a húsleves, mert másnap nem akarunk húslevest, csináltunk egy új leveskét. Ezzel. Ugyanígy például, hogyha megmaradt egy kis húsleves, hozzáöntünk, vagy újból főzünk még hozzá egy kicsit, egy kis ízesítővel, sóskát. És megvan a sóskaleves. Az is, igen, és megvan. Csak persze kell egy-két levél babérra. És ha a főtt hús marad meg, azzal mit kezdünk? Hát például mi otthon húsos fánkot készítünk. Húsos fánk. Igen, mert azt nézzétek, hogy mennyi hús van, tehát hogy ez nem tudom, tömbbe van, most kezd forni, nem látszik, de tömbbe van hússal, úgyhogy ez képtelenség megenni egy levessel. Hát, jó. Hát ki mennyit? Ja, bocsánat. Egyébként van otthon, aki meg egyet? Hát jókat főzni lehet, érdemes? Igen, mi szeretünk főzni, és nem vagyunk a szendvicsek után, inkább a főtételt szeretjük. És nagyon sok kincset hozott Katalin, amit a következő találkozónknál majd bemutatom. Te is hoztál kincset, Én hoztam kincset, mert hogy ugye minden, nem csak az én kiválasztottam, hanem mind a 3 kiválasztott plusz egy külön díjast is megemlítettünk, megkapja a sűrűjét. Ami annyira friss, hogy most mutatjuk meg először. Hogy a sűrű. Igen, azért lett az a címe, mert hogy annyi jó recept van, amit összegyűjtöttem, és most kiválasztottam a kedvencek közül is a sűrűjét, úgyhogy ezért tett, úgyhogy ezt Katalinnak, és gratulálok, és én köszönöm a receptet, és ígérjem meg, hogy én is használhatom. Igen, és köszönöm. Köszönöm a segítséget. Külön hordárt kell lesz akkor. Megígértük Katalin, a CBA által felajánlott 40 000 forint értékű ajándék csomag, tényleg csomag, vagy ólom van benne. Hát ez egy szép ajándék, nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen. És további okos, bölcs tanácsokat is várunk. Én meg nagyon kíváncsi vagyok az uborkalevesre, úgyhogy alig várom, hogy elkészüljön. Gondolom 10 is lesz az adás végére, és akkor mindenki megkóstolja. Erre nagyjából egyébként mindannyian kíváncsiak vagyunk, mint ahogy arra is, hogy ez a narancs, ez a robbanós? Igen, ez a robbanós. Robbanós narancs, de megszagod meg ezt a kenyeret. Tehát mi magyarok annyira fehér kenyérpártiak vagyunk, pedig közben ennek milyen illata. Én sem, de ez milyen finom. És van benne kömény. Jobban járok, hogyha hagyom beszélgetni a hölgyeket, és megkérem önöket, hogy ismertessenek meg velünk hősöket, ha akad a környezetükben, és ha van telefonszám, az még jobb.
Én fölkérem a stúdióban tartózkodó összes hölgyet, hogy jöjjön, mert hogy most van az a bizonyos próba. Marcsi már alig bír magával. Én izgulok, mert kellett volna, tehát egy húslevesnek még kellett volna egy pici idő, de azért megkóstolni meg lehet. Tehát ez egy olyan húsleves, azért tetszett, mert nagyon tartalmas. Rengeteg zöldség, burgonya, gersli van benne, és még tejföllel tálaljuk, és hát az ugorka. A savanyú ugorka. Amire fölfigyel, most jön a házi tejföl. Igen. És addig itt van egy kis kóstoló, egy kis cékla, szintén Katalin készítette, elképesztően jó ez is. Nálunk egyébként Tégláson az ilyen hagyományos étel az az öhön, vagy a slambuc, ugye, amit csináltuk. Ó, csak egyelőre ide. De akkor most kíváncsi vagyok erre az ugorka levesre. Azt majd én Tessék. Meg is lehet? Óvatosan, mert nagyon forró. Jó. Most leégeted a nyelvedet, megkóstoltuk, Katalin, elég sós. Szerintem igen. Marcsi, ilyenkor fáj a szíved, mert hogy akkor ezt is bele kellett volna rakni, meg még a fejedben levő 1400-at is bele kell rakni. Igen, meg ott volt egy néni, ott volt egy bácsi. Igen, fáj a szívem, de majd megírom a következőben. Te szedegetted? Igen, 120-at főztem le, de 100 fért bele ebbe a könyvbe, de az a 120 is ilyen véres verítékkel tudod, hogy a sok-sok jó receptből mi kerüljön bele, de mindegy, van egy újabb 200-as lista, abból megint lehet válogatni. Nagyon sok idő lefőzni, és nagyon hízlaló lefőzni egy szakácskönyvnyi ételt. Jó, vissza a meózáshoz, mennyi idő kellene egyébként? Még kéne egy pici, egy 20 perc, ugye? Igen. De íze már jó is nagyon finom. És közben annyi jó tanácsot tanultam, úgyhogy még biztos megyek Katalinhoz telefonszámot. Igen. Óriási, egy kis mandulalipört is hozott nektek ünnepre. Milyen jó tanácsot? Attól mindig ilyen praktikákat kérnek. Milyen jó tanácsa lehet? Hát ez egyik, ez a bors dolog. De hogy ne szedjük le a habot, és azt hogy csináljuk, hogy mégse legyen habos. Most ne beszéljük. Egy kis hideg vizet öntünk. Igen, a végén. Na milyen? Jó. Nagyon fincsi. Belekóstolhatok Igen. Igen. Addig gyere te a te ünnepi menütökkel, vagy a ti ünnepi menütökkel. Az nekünk mindig a szokásos, tehát halászlé van. Nagy pecások vagyunk, úgyhogy ez ilyen tradíció, hogy akkor halászlé biztos, hogy lesz, de azt anyu szokta csinálni, tehát ő szokta így ezt az egész passzírozást mindent, de nem kell passzírozni, hadd mutassam ott a recept, jó? 40 perc nincs annyi mosatlan és sokkal finomabb. Ugye van a Bolyai lánya felesége, úgyhogy mindent Bajai halász. Igen, megtanítjuk a Gabit. De ott is van ám a halnak tisztelete. Igen, a tiszai halászlé is finom, igen. Finom, így van, egy más étel. Jó, ha legközelebb merre mész, merre láthatunk az ország melyik tájékán? Vagy hol lettél utoljára? Hol lettem utoljára? Szilveszteri adást forgattunk Muravidéken, ez Szlovénia magyar lakta területe. 2 disznót öltünk egy nap alatt, 200-300 kilósat, ez lesz szilveszterkor. Szőke András kollégánkkal, úgyhogy nagyon jól szórakoztunk, és hát nagyon sok olyan recept szintén, amit soha életemben nem hallottam, például böllér torta. Ők nem hagymásvért tesznek reggel, hanem a vérből sütnek egy málét, valami elképesztően finom. Sokkal finomabb, mint a hagymásvér. Igen, biztos finom. Nagyon-nagyon finom, és mindent hajdinával és kölessel készítenek a mai napig, náluk ez nem veszett el, sőt régi hajdina magok vannak meg, ilyen ősi hajdina magok, ami bár kevesebbet terem, de sokkal több a beltartalmi értéke. Úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon élveztük. Ez volt, nagyon hízlalós volt. Ez is. Értettem. Jó, dicsekedjünk veled is, mert hogy nagyon jól ismerték a kedves nézők a zenekart, meg a zenekar nevét. Úgyhogy Szabó Nikolett Tiszaújvárosból telefonált másodikként, és jött rá, hogy mákosbubás és a cutorborsók lenne a helyes kifejezés. Természetesen Nikolett megkapja Gyuri bácsi ünnepi ajándék csomagját a könyvvel, a teakeverékkel és a szerintem levendulát tartalmazó párnácskával. Az olyanokban levendulák szoktak lenni, nem? Igen. Aztán természetesen pszichológizáltunk is egy picikét, aggódtunk egymásért, meg a stresszért, meg hogy ez hogy jelentkezik a mi testünkön, és természetesen nagyon jól tudták, hogyha figyeljük testünk minden rezgését, akkor azt jól tesszük, tehát nálunk legalábbis az A válasz volt a helyes, mert hogyha, ebbe teljesen belekavarodtam, tessék, Gabi, megfogod, Gulyás Ilona Nagykátáról tudta, hogy nem kell annyira komolyan venni ám nekünk mindent, hogyha a testünk így rezdül, akkor lehet, hogy csak azt mondja, hogy kell neki a húsleves.
vagy valami hasonló. Vagy egy kis tészta. Vagy egy kis illóolajos tészta. Most, hogy teljességgel megzavarodtunk, itt bemutatjuk még gyorsan Ilonának, hogy mit nyert. Ez a könyv az, amit lapozgathat, mi azonban gyorsan eláruljuk, hogy mi lesz csütörtökön, és aztán kérünk uborkalevest. Most uborkaleves.